Első lépés akkor egy kis próbalövés, amit elvégzett a doktornő, miután beállította a gépet, látható, hogy jól reagált a tetoválás, ezért neki is lehet látni az eltávolításnak. Én kimondottan fájdalomcsillapító krém nélkül kértem az eltávolítást, mert kíváncsi voltam, hogy mennyire fájdalmas. Nekem egy 10-es skálán maga a tetoválás elkészítése, ez 3-as, 4-es fájdalmat jelentett, nyilván ez mindenki egyénfüggő, meg helyfüggő. Maga a tetoválás eltávolítás egy picit volt kellemetlenebb, azt mondom, hogy egy ilyen 5-ös, 6-os fájdalom, de abszolút bírható. Nyilván ez tetoválás, meg helyfüggő maga a fájdalomérzet, de ezért is van bőrhűtőnk, meg ezért is van fájdalomcsillapító krémünk, szóval tudjuk azt is használni, és fogok érkezni a további kezelésekkel, a további eltávolításokkal.